Sziasztok! Üdvözöllek benneteket ezen a mai kicsit borongós napon, és itt vagyunk a Oldies Works-nél, Chiang Mai-ba. Tehát ez egy restauráló műhely, és 95%-ban Volkswagen bogarakkal foglalkoznak, de mást is felújítottak már itt. Tehát itt vagyunk a telephelyen, itt folynak a nagy munkálatok. Itt látjátok mindenféle buszok, régebbi, fiatalabb, de van itt más is egyébként. Például ez bizony egy Porsche. Megpróbálok ide közelebb jönni. Azt nem tudom megmondani, hogy mikori lehet. Láthatjátok, folynak a munkálatok, karosszéria munka. Ja, ez az irányjelző, nem? Yeah. Akkor nézzünk el erre is. Ho-ho-ho! És itt van az én kis birodalmam. Na hát itt aztán van minden. Na, itt vagyunk a műhely háta mögött, és majd mindjárt mutatom, van itt mindenféle jóság, amit el tudtok képzelni. Hát ezt most így mellén zsebből nem tudom nektek megmondani, de szerintem ez egy mini pickup truck. Ez pedig már egy elkészült Volkswagen, és látjátok, már műszaki is van rajta, meg minden. És ezt bevallom őszintén, hogy ezt nem tudom, hogy mi akar lenni, hogy ez valami, ezt lehetett kapni esetleg valami kiegészítőként annak idején, vagy ez valami külön modell, amiről én nem tudok. Aztán ugye MP, ez a régi kaliforniai cég, akik kiegészítőket forgalmaztak annak idején a bogarakhoz. Ez szerintem olyan 60-67 körüli lehet. Aztán van itt egy 2CV is. Egy félbevágott valami. De menjünk vissza akkor ide, mert itt láttam valami érdekességet. Közben nézem a lábam alá is, mert lehet, hogy itt azért vannak kígyók ám. Meg egy kicsit a terep elég sáros, tehát mutatom akkor, itt egy Porsche 924 GT. Hát az igazságot megmondom nektek, szerintem a Porsche nem tudta, hogy hova tegye a fejét. Nem volt valami népszerű modell, most nem akarok megbántani senkit, akinek ilyen Porsche-ja van, de ugye 4 hengeres motorral. Én különösebben sose értettem, hogy a Porsche miért jött ki ezzel. Ha már ez a fajta Porsche, akkor a 928 azért ez egy sokkal komolyabb valami, ugye V8-as, és olyannyira szép hangja van, hogy Hollywoodban is felhasználták például több V8-as autónak a hangjához. Ezt nem én találtam, ez tényleg így van, járjatok utána. Akkor ugye itt is egy öreg busz, meg még egy itt a gazba. Többek között azért is akartam eljönni, mert én már voltam itt egy olyan másfél évvel ezelőtt, és voltak amerikai autók, és hát reménykedtem benne, hogy most is lesz valami,
és már meg is láttam, hogy van itt több is, úgyhogy majd mindjárt elmegyünk arra. Oké, tehát itt van az első, ezt szerintem fölismeritek rögtön mindjárt, hogy ez egy Mustang, nem kell róla nagyon többet mondanom. Hát, és ez egy fastback, hát látott már szebb napokat is, ez itt volt akkor is, nem tudom mi a terv egyébként vele, reméljük, hogy felújításra kerül egyszer. Én kérdeztem tőle annó, hogy esetleg eladó, azt mondta, hogy nem. Na most így megpróbálok a háta mögé menni, úgyhogy ne bukjak orra. Jaj. Lehet, hogy nem fog sikerülni. Oké. Szóval itt van a Mustang Fastback. Kicsit a természet magáévá tette már sajnos, de azért Tájföldön vagyunk, tehát ez nem piskolt a dolog. Nézzétek! Oké, kolbászoljunk tovább. És itt is a különböző Volkswagenok. Aha! Ho. Igen. Itt van a mi kis barátunk. Oké. Na ez micsoda? Nézzük. Oké. Ez egy Ford Thunderbird. Oké. Próbálunk itt az orrához férkőzni, hogy mi van benne. Azt mondja, hogy igen, hát mindjárt berakjuk ide, így. Igen, ebben egy Toyota V80, ha jól látom. Van Uzi. Próbálunk itt vele nézni. Jó, hát ezt nem bántjuk. Jó, na gyerünk tovább. Ugyanis itt volt még egy valami. Oh, yes! That's what I'm talking about. Oké. Én azt mondanám, hogy ez egy 66-67-es Chevy. Na most lehet, hogy nagyot tévedek, srácok, úgyhogy nem tudom. Oké. Jobbkormányos kéziváltós, tehát valami trükk van a motorháztető alatt. Jaj, de gyönyörű szép. Látjátok a műszaki érvényesítő matrica 2538, most 2566 van. Tehát 30 évvel ezelőtt lejárt a műszakia. Oké, most már egy kicsit biztonságosabban érzem magam, hogyha itt visszabattyogunk. Na látjátok, van itt BMW, de legtöbbje Volkswagen, amit mondtam már akkor is, hogy azzal foglalkozik. Közben nézelődök, hát ha valami megakad a szemem, amit még esetleg nem vettem észre, közben pocsolya, kerülget. Jó. Tehát ez itt a hátsó rész, ugye, és akkor most visszamegyünk előre. És így nagyon szépen lefestett, és a bácsi csinál valamit. Aha. Rakja be a gumikat. Ez egy karmangia. Az is egy karmangia. Ezt nézzétek, ezt a festést. Nagyon szép, nagyon-nagyon szép.
Itt szokták berakni a motorokat. Most éppen nincs itt a csóka. Így néz ki egy elkészült. Ez pedig a főnök. Porsche 912. Meg még egy Porsche. Karosszériás urak dolgoznak valamin. Megmondom nektek őszintén, én nem nagyon vágom a karosszéria lakatos szakmát, úgyhogy nagyon nem tudok szakmailag hozzászólni, hogy itt mi történik. Itt pedig egy Chevy Corvair, ami ugye az amerikaiaknak a válasza lett volna a Porsche-ra, ugye farmotoros. Hú, most ha lelőttek, se tudom megmondani, hogy ez most egy 4 hengeres vagy 6 hengeres volt, elképzelhető, hogy 4, de itt van egy érdekes dolog, az pedig ott, az egy Fiat 1100, ha jól tudom, ez is kapja az ívet, kasznisok dolgoznak vele, itten nagy ezerrel, nagy erőkkel. Itt is valami történik, hogy ez egy elég régi modell, a kis lámpás. Ide is bemászunk, hogy itt mi van. Hát ez fogalmam sincs, hogy micsoda. Találtunk még egy autót, hát ez is szintén itt volt a múltkor, lehet, hogy előkaparom nektek a képeket, azóta már sikeresen, szerintem a karosszériáját megcsinálták, ez nem így nézett ki. Fantasztikusan gyönyörű a műszerfal egyébként.